A manipulátorok 6 varázsmondata, aminek nem tudsz ellenállni. Mindannyiunk életében akadnak olyan emberek, akikkel nagyon nehéz egy légtérben lenni. Ez a közös légtér szólhat a munkahelyről, az ismerősökről, a baráti körről, vagy éppen a családtagokról. Különböző okokból hajlamosak vagyunk részt venni a játékukban, igyekszünk nekik megfelelni, még nem azon kapjuk magunkat, hogy lassan megkérdőjelezzük saját józan ítélő képességünket, és bizonytalanokká válunk a saját mentális egészségünkkel kapcsolatban is. A pszichológia manipulátoroknak nevezi őket. Ezek az emberek képesek úgy megmérgezni egy kapcsolatot, hogy ők mindig nyertesként, az áldozataik pedig vesztesként jöjjenek ki belőle. Ők sosem fogják nézni, hogy kin gázolnak át. Mindeközben pedig úgy hatnak rád, hogy még neked lesz lelkiismeret-furdalásod azokért a hibákért is, amelyekhez tulajdonképpen semmi közöd. Létezik néhány általánosan használt mondat, amelyet egy vérbeni manipulátor mindig használ, mindig bevet, hogy téged a markában tartson. Ha felismered ezeket az életedben, jobban teszed, ha leveszed a szemellenződ és kiállsz a saját elveidért. A manipulátorok nagyon értenek ahhoz, hogy azt sugallják, hogy te cserben hagyod őket, vagy azt mondják, hogy jobbnak tartod magad, mint amilyen vagy. Ne hagyd, hogy a színjátékok félrevezessen téged. Légy erős és bízz a saját értékeidben. A manipuláció egy finom, de hatékony befolyásolási technika. És ezt olyan módon használják, olyan szavakat és kifejezéseket mondanak, hogy végül elérjék a céljaikat. És most mondok szám szerint 6 varázsmondatot, amelyek gyakran előfordulnak a kommunikációjukban, és amelyeket úgy tudnak a mindennapjaikban alkalmazni, hogy végül ők a nyerők. Az első. Most csak úgy itt hagysz? A második. Ha igazán szeretnél, akkor megtennéd. A harmadik. Te vagy az egyetlen, akire számíthatok. A negyedik. Most nem állok szóba veled, nem beszélek veled. Az ötödik. Nélküled tényleg nem tudnám ezt megcsinálni, ugye tudod? A hatodik. Mindenki ezt mondja. És most nézzük meg részletesen, hogy valójában mik ezek a mondatok. Az első ilyen mondat, a most csak úgy itt hagysz. Több tanulmány készült arról, hogy a manipulátorok azért alkalmazzák ezeket a mondatokat, hogy biztosítsák a saját szükségleteiket. Ezek közül pedig a leggyakoribb ez a mondat, hogy most csak úgy itt hagysz, amivel bűntudatot keltenek benned. Pontosan tudják, hogy mit csinálnak, és pontosan tudják, hogy mikor és hogyan alkalmazzák ezt a mondatot. Amikor áldozatként állítják be magukat, a te érző szíved biztosan nem engedi, hogy cserbe hagyd őket. És ez a mondat erre pontosan alkalmas. Sőt, ezzel azt próbálják elérni, hogy te magad személyesen felelősnek érezd az ő jólétükért. Gyakorlatilag azt akarják elérni, hogy bebizonyíts számukra, vagy biztosíts számukra a halhatatlan hűségedet. De ne feledd, ez csupán egy színjáték, egy bűntudatkeltés az ő részükről, amelyben neked nem muszáj részt venni. Ez a te döntésed. A második mondat. Ha igazán szeretnél, akkor megtennéd. És ezt mondhatja partner, és mondhatja barátnő, és bárki, szülő, sőt,
szülőként mondjuk gyakran. Szóval ez a mondat tulajdonképpen egy érzelmi zsarolás, és a másik fél érzéseit célozza meg. Mert hogy a manipulátor a szeretet és a támogatás fogalmát felhasználva éri el, hogy a másik fél bűntudatot érezzen, amiért nem teljesíti a manipulátor elvárásait. Gondolj bele, hogy te a saját életedben hogyan tapasztaltad meg ezt a mondatot? Te használtad, vagy ellened használták? Miután ezt most így hallottad, hogy ez tulajdonképpen egy manipulációs technika, egy érzelmi zsarolásra épülő technika, innentől kezdve te simán átlátsz a szitán, és tudod, hogy ez csupán egy gyerekes húzás, amivel nálad ezentúl nem érnek célt. És akkor következzen a harmadik mondat, hogy te vagy az egyetlen, akire számíthatok. Ezzel a mondattal a manipulátor egy érzelmi függőséget generál. A te felelősségérzetedet növeli, és arra próbál rávenni általa, hogy úgy érezd, hogy a te cselekedeteid és döntéseid elengedhetetlenek a másik jólétéhez, és így te hajlamosabb lehetsz arra, hogy teljesítsd az ő kívánságait. És ez megint olyan, hogy legközelebb, ha ilyen mondatot hallasz, akkor tudod, hogy ezt nem kell megtenned, te döntésed, hogy megteszed-e vagy sem. A negyedik mondat. Most nem állok szóba veled, nem beszélek veled. Ismerős? Ez a mondat a leggyakrabban családon belüli manipuláció részeként hangzik el. Egy amerikai tanulmány szerint, ha valaki egyáltalán nem mond semmit, már azzal manipulál. És az esetek többségében a felek meg sem szólalnak. Nem mondják ki, mit gondolnak, nem mondják el azt, hogy mi a bajuk, tehát szóba sem állnak veled. De ha már szóba állnak, és kimondják, hogy most nem állok szóba veled, vagy most nem beszélek veled, az már egy fokkal finomabb manipuláció. De ettől még manipuláció. Talán néhányatoknak része volt abban, hogy akár napokig tartott a szótlanság, a némaság egy kapcsolatban, vagy egy barátságban, vagy egy viszonylatban. A kutatók arra jutottak egyébként, hogy ez a taktika a házastársak és a párkapcsolat partnerei között arra használják, hogy a konfliktusokban elkerüljék a felelősséget, és ne kelljen érzelmi megnyilvánulást meghallgatni, illetve megmutatni. Egyszerűen ezzel a módszerrel érik el, hogy ne kelljen a másik felet meghallgatniuk, és csak a saját véleményüknek adjanak hangot. Az 5. ilyen mondat, ha nélküle tényleg nem tudnánk ezt megcsinálni. Ugye tudod? És ez a munkahelyen a leggyakrabban elhangzó, leghatékonyabb mondat, ami ézes-mázosságával általában célt is ér. Akik ezt a mondatot használják, azok hajlamosak megnyugtatással és bókokkal befolyásolni az emberek viselkedését. Ezt egy Ausztráliában készült tanulmány is alátámasztja, amely éppen a munkahelyi manipulációs technikákat vizsgálta. Ezzel a mondattal a képességeidet, a tapasztalatodat dicsérik, mintha nélküled összeomolna az iroda, és ez, valljuk be, igazán jó érzés tud lenni. Csak hogy ez a csapda, amiben
te is, meg én is, meg bárki, könnyedén belesétál, ha nem vagy elég figyelmes. Az ilyenfajta manipuláció könnyen függővé tesz, mert igényed van arra, hogy dicsérjenek, hogy elismerjék azt, amit csinálsz. De ennek a hátterében valójában nincsen semmi más, csak az ő önös érdeke. A 6. mondat, amelyik ilyen csodamondatnak számít, az a mindenki ezt mondja. Ez a mondat tulajdonképpen a csoportnyomás eszközéül szolgál, és arra utal, hogy a többség véleménye az a helyes irány. De tényleg? Mindig? Biztosan a többség véleménye a helyes irány? Ezzel a manipulátor a másik fél önbizalmát és döntéshozatali képességét kérdőjelezi meg, és arra ösztönzi őt, mármint az áldozatát, hogy a manipulátor véleményét válassza, hiszen mindenki más is azt választja. Szóval, összefoglalva, a manipuláció, bár sokszor finoman és rejtve történik, mégis jelentős hatással van a kapcsolatainkra és a döntéshozatalra. Akkor tudunk ellene védekezni, ha tisztában vagyunk ezekkel a varázsmondatokkal tulajdonképpen, amiket elsoroltam, hogy felismerjük őket, és tudjuk, hogy ezek mik, hogy ezek mire szolgálnak. Ezek azért hangzanak el, hogy mi úgy viselkedjünk, ahogyan a másik fél szeretné. De ezt mindig tudnunk kell, hogy van választási lehetőségünk, van döntésünk abban, hogy belemegyünk ebbe a játékba, vagy nem. A legnehezebb ebben a játékban az, hogy felvállaljuk magunkat, és azt mondjuk, hogy nem, én ebben nem veszek részt. Pedig tudjuk, hogy ezért a másik fél esetleg meg fog haragudni. És ezt használják ki a manipulátorok. Hogy mi nem akarjuk, hogy ők megharagudjanak ránk. Nem akarjuk, hogy bárki rossz szemmel nézzen ránk. A saját döntésünk felelőssége ebben áll, és ez a határhúzásnak nevezett valami, hogy bemerjük-e vállalni azokat a dolgokat, amiért lehet, hogy első reakcióban az lesz a válasz, hogy nem állnak szóba velünk. De egy idő után megszokják, hogy mi megmerjük tenni. Sőt, elárulom nektek, irigyek lesznek erre, hogy ti milyen bátrak vagytok. De ettől még a ti döntésetek, hogy ezt bevállaljátok-e, vagy sem. Bízom benne, hogy ezekkel a mondatokkal, illetve ezeknek az megismertetésével segítek abban, hogy megértsétek, hogy működnek ezek a manipulálási technikák, és hogyha már többször is és többet is hallottál közülük a mindennapjaidban, akkor érdemes ebben jobban elmélyedni, mert nagyon súlyos következményei tudnak lenni hosszú távon ennek. És ha még csak a kezdetén tartasz, akkor könnyebben tudsz kiszállni belőle, mint ha már nagyon régóta ilyen típusú kapcsolatokban vagy. Ha bármilyen segítséget szeretnél, akkor, mint a többi esetben is, valamilyet tudok adni, vagy teljeset, vagy részlegeset. Keresd nyugodtan a lenti elérhetőségeken, és köszönöm, hogy meghallgattál. Minden jót kívánok, sziasztok!